támogatást, pedig 57.150.000 forint volt hozzá. Most látszik ugye, hogy ezzel az új módszerrel, az új struktúrában 2013-as évben az összes kiadás, amivel számolunk, az 21 millió forint, és az állami támogatás ehhez 6.426.000 forint. Most látszik az, hogy ugye jóval kisebbek az összege, de azért, hogyha a 30%-ot számol belőle, akkor az viszont jól látszik, hogy még eddig egyre 48%-kal egészítettük ki a költségeket, annyi volt a falu hozzájárulás az iskola működtetés üzemeltetéséhez, most viszont, hogyha százalékban nézzük, akkor 70%-kal járulunk hozzá, tehát a működtetés ilyen területen változott. Azt kell mondani, hogy az eddigi évek tapasztalata alapján ugye, és a támogatási rendszer szerint mi azon önkormányzatok közé tartozunk, akiknek nem nulla vagy mínuszos a költségvetése, hanem egy hozzávetőleg 600.000 forint tartalékunk is van. Ez úgy gondolom azért fontos, mert nagyon kevés az az önkormányzat, amelyik tartalékkal tud számolni. Annál is inkább, hogy ugye az új törvény szerint mínuszos tervezés nem lehet. Tehát az önkormányzat mínuszban nem tervezhet,